Szevasztok! Itt bondázunk Müllerrel Nagyváradon. Itt láttatok egy berlini KT4D villamost, láttatok egy berlinit, de ugye ezek Nagyváradon közlekednek, és most el fogunk menni Nagyváradon villamosozni. Úgyhogy megvárjuk a villamost, a másik irányba megyünk, és tartsatok velünk ezen a kis nagyváradi villamosozáson. Eddig a mai nap KT4-es villamosokat láttam csak itt, de most jön egy Astra, lehet, hogy azzal fogunk menni, mi az egyest várjuk. És megyünk mit tenni először, és utána folytatjuk a villamosozást. Elszállunk az egyesre. És nem kell lyukosztani, mert napi jegyünk van. Ja. És helyet foglalunk itt a oldalülésnél. És Müller mondja, hogy... Jó tekersz, égetett tekersz. Igen, és hogy itt lakik, de még soha nem ült ezen a villamoson. Premier, én is először ülök itt Nagyváradon a Astra villamoson. Hogyan nem kell használni a tömegközlekedést. Igen. De akkor gyalog szoktál itt járni? Nem, kocsival. Kocsival? Céges kocsival, semmi közlekedés. Jó. Ahol bejutsz, nem killogsz. Jó, hát az igaz. De városon belül? Városon belül is killogsz. Attól függ, hogy merre kell menni. Egyébként ilyen online jegyünk van. Itt megy a csík ezen alul, és ott mutatja, hogy mennyi van még hátra. Ugye 24 órás jegy, amúgy 15 lejbe került. Úgyhogy végül is nem túl drága, 1200 forint durván átszámítva. Illetve most már több, mert ugye megy föl a lejár folyama, pontosabban a forinté megy le. Egy kis room tour az Astra villamosban. Most ugye ünnepnap van, úgyhogy nincsenek túl sokan a villamoson. Nem is jár valami sűrű. Ilyen csuklós villamos. Hány tengelyes Müller? 6, nem? 8. 3 részes. És egyébként ezek is Astra Imperial kocsik, ugye Aradon készültek. Hasonlóval utaztunk Aradon is egyébként. És elérkeztünk a végállomásra. Itt van egy ilyen Hurok végállomás. És onnan megy a Tátra villamos. Ez egy érdekes járat, azzal szeretnék majd utazni. Megnézzük a menetrendet, mert a honlapon az pont az egy vonal nem volt belinkelve, úgyhogy nem tudtuk előre megnézni, és ugye ünnepnap van, elég ritkán közlekedik. Ugye itt egy kis típus kavalkád van, az Imperial, a KT4D Tátra, és itt egy ilyen nagyon régi Tátra. Ez talán T2-es? 3-as? Megnézzük ezt is. Ennek a vonalnak az érdekessége, ez a 8-as vonal egyébként. És ennek az érdekessége, hogy bár két vágányú a vonal, de csak az egyik vágányon közlekedik váltakozó irányban, ez az egy kocsi. És egy ilyen nagyon, nagyon klasszik Tátra villamosról van szó. És indul is. Itt egy ilyen Hurok végállomás van. Ugye a leghátsóval érkeztünk. Van benne még egy Imperial, meg egy Tátra. És ugye itt megy tovább a vonal, de ugye az a másik vonal, hát tulajdonképpen 8-asként van apostrofálva. És itt van egy ilyen félreálló vágány, de láthatóan nem nagyon használják. A biciklinek ne legyünk útjába.
Itt a végállomás bodega, az a embléma ott a nagyváradi tömegközlekedési vállalatnak az emblémája, ez az OTL. Ugye itt látszik kétvágányú a vonal, és itt a megállóban kint van a térkép. Ugye innen a Podcsefere, innen indultunk, most egy megállót lesétáltunk, itt fogunk Mititej tenni, és ez egy gyári járat, itt ilyen gyárnegyed található, és gyakorlatilag ezen a vonalon közlekedik. Kétvágányú a vonal, de láthatóan csak egy vágányon jár a villamos, és most meg fogjuk várni, ahogy jön visszafelé. Látszik is a sinen, hogy a másik vágány az teljesen rozsdás, hát itt a pályaállapotok miatt így van csak használva, meg hát elég ez az egy kocsi, ami itt lefölingázik. Itt látható a nagyváradi villamos hálózat, mi most itt vagyunk. Ugye idáig jöttünk a másik villamossal, és ilyen körjáratos rendszer van, hogy így körbe-körbe mennek a villamosok, és több irányba vannak ilyen leágazások róla. Összesen 8 vonal van, abból ugye a 8-as ez a kis nyúlfarknyi. Nem eszünk micset, mert nincs nyitva a grill. Ez a rész a Nagyváradnak ilyen ipari negyed volt, itt például Müller mondta, hogy itt egy nagy cukorgyár volt, nemrégiben bontották le, talán az elmúlt években, meg volt egy nagy alumíniumüzem is, és egyébként a magyar határ felé megy itt a villamos, de természetesen nem megy el addig, azt hiszem Borsnál van a határ. Ide a város széléig megy, amíg ez az ipari övezet tart, és egyébként az a terv, hogy a nagyváradi tramtrént itt fogják építeni, az valahonnan a nagyváradi vasútállomástól fog jönni, és így a városon keresztül ezen a vonalon egész Borsig fog kimenni, és állítólag a hosszú távú terv az az, hogy egész Debrecenig elvezessék. Megmondom őszintén, hogy erről én nem találtam anyagot a magyar oldalról, meg Müller se tud róla, hogy ezt hogy tervezik. Hát nyilván most a román oldala megépül, aztán majd előbb-utóbb megtudjuk, hogy fog-e mifelénk folytatódni, de egyébként szerintem az nagyon menő lenne, hogyha lenne egy ilyen Debrecen-Nagyvárad tram-trén viszonylat. Egyáltalán, ha lenne ilyen kötött pályás viszonylat, most igazából nekem mindegy, hogy tram-trén vagy vonat vagy micsoda, de hát állítólag tramtrénként tervezik, és ez a nagyváradi szakasza meg is fog épülni. Egyébként annak idején volt Nagyvárad és Debrecen között vasútvonal, csak ugye Trianon után azt bezárták. A nagykereki vonal az valaha egészen Nagyváradig tartott, de ugye a határon átvezető szakasza az fel lett szedve.
fel is szállunk. És ilyen jó kis autentikus régi Tátrával utazunk egyet. Kivéreltük, csak mi vagyunk rajta. Ugye ünnepnap van, és hát így ebben az ipari övezetben nem sokan utaznak ilyenkor, de a villamos az közlekedik. És akkor egy kis road tourt is csinálunk itt a villamosba, ha már magunk vagyunk. Nagyjából autentikus Tátra, de azért pár dolog ki van rajta cserélve, például az ajtók. És ugye ilyen egyoldali ajtós, de kétirányú Tátra. Itt ugye az egyvágányú közlekedés miatt van rá szükség, hogy kétirányú legyen. Egyébként a kétirányú villamos az ugye Romániában ritka, mint sok más városban, a román városokban is ugye az a divat, hogy egyirányú kocsik vannak és hurok végállomások, és ez tulajdonképpen a kivételek közé tartozik. A resicai ilyen kétirányú, nem tudom, hogy ott végül beindult-e a forgalom, illetve ez a vonal kétirányú, és talán Bukarestben van néhány kétirányú kocsi. Müller itt mondja az aktuális információt, tehát Resicán beindult a forgalom, ott van kétirányú villamos, és azt hiszem Bukarestben van egy vonal, ugye, ami kétirányú. Meg ilyen építkezéseknél szoktam, ott van pár kétirányú kocsi, de amúgy az a jellemző, hogy egyirányú kocsik és hurok végállomások. Meg is érkeztünk a végállomásra. Itt is van hurok végállomás, de mi most nem fogunk megfordulni, hanem gyakorlatilag megáll a villamos és megy vissza. Hát valaha itt komolyabb élet lehetett. És a villamos a valaha szebb napokat megélt végállomással. Na most egy ilyen kicsit ilyen urbexes a történet. Gondolom régen ilyen tartózkodó, meg indító, meg ilyesmi lehetett itt. Van itt egy ilyen fém szobor is, beton talapzaton. Egy ilyen kis modern, absztrakt alkotás. És ott látható a villamos mögött a hurokvágány, amire most nem megyünk, és egyébként egy iparvágány is volt itt. Itt is volt teherszállítása villamos vonalán, de ma már ugye ilyen nincsen itt sem. Szállunk a villamosba, és megyünk visszafelé is. Nagyon tetszik nekem egyébként ez a villamos, van benne egy kis nosztalgia faktor. Müller, te mit szólsz hozzá? Mondjuk. Utaztál már ezzel? Ezzel utaztam, csak annyi szétrázza a nevét. De már hogy ezzel a típussal, vagy ezzel a vonallal? Típussal és ezzel a darabban. És ezen a vonalon? Igen, de csak ezzel a vonalon jár. De régen ment máshogy is, nem? Nem, vagy... ez csak ide Ja, van. ez nem, ez csak ide van? Nem, csak ide van. Aha. De Ez mi... nem ment más sehol, csak ide. Aha. Egyébként a pálya minősége az katasztrofális, akkor szétráz még minden. Meg ahogy kinéz. De nem sokáig valamivel jönnek az utak. És most megyünk visszafelé.
akkor leszállunk a villamosról. Aranyos volt a villamosvezető néni, mondta, hogy ha jól értettem, akkor azt mondta, hogy volt ő is ezen a villamosvezető bajnokságon, és hogy a magyarok győztek, és gratulált. Úgyhogy nagyon aranyos volt. Itt most csak egy vágás volt a videóban, de közben eltelt 2 nap, mert más projekten dolgoztunk. Egy kicsit félben maradt ez a villamosos, úgyhogy most folytatjuk, egy kicsit Nagyvárad villamosait körbe fogjuk járni. Ilyen fellegek gyűlnek felettünk, de reméljük, hogy nem lesz belőle eső, meg hóvihar, meg ilyenek. Közben Müller ott tájékozódik, hogy merre menjünk. Az előbb épp elment az órunk előtt a villamos, 17 perc múlva jön, 3-assal fogunk menni. És reméljük, hogy Tátra, mert Müller tátrázni szeretne. Az előbb láthattátok menni az Astra villamost, ugye alapvetően 3 típus közlekedik itt Nagyváradon. Vannak a berlini eredetű KT4D kocsik, a sárgák, a szögletes tátrák, 4 tengelyesek, 2 részes csuklósok. Vannak ezek az Astrák, ezek az új villamosok, ugye ezeket Aradon gyártották, alacsony padlósok. Vannak az Ulfok, ugye a bécsihez teljesen hasonlóak, ugye teljesen úgy néznek ki, mint a bécsiek, ugye ezek is alacsony padlós kocsik, és akkor a 3+1, amivel az előbb utaztunk, ugye a videó eleje felé, a gömbölyű tátra. Itt most vitatkozunk Müllerrel, hogy milyen típus. Milyen típus? T4DZR. Még várjuk a villamost, addig megmutatom még egyszer a hálózatot, mert csak úgy nagyjából beszéltem róla. Ugye 2 nagy kör van a városban, és annak különböző leágazásai. Itt délen a Nufarulnál van a remíz. 2 vonal átszeli a várost, a 4-es és az 5-ös. Az úgy, hogy az oda-vissza ugyanazon az útvonalon jár. A 4-es ugye a vasútállomás felé, az 5-ös meg ezen a másik oldalon. És akkor vannak körjáratok, ezt a kört a 6-os és a 7-es teszi meg, az egyik irányba, a másik irányba, ezt a kört pedig az 1-es és a 3-as, az is úgy, hogy az 1-es erre, a 3-as erre. Mi most a 3-assal fogunk menni innen idáig, mert itt egy érdekességet mindjárt megmutatok nektek. Most van még a 2-es, ami innen a nyugati irányból megy körbe, és közben megérkezett a villamosunk, a 3-as, erre föl fogunk szállni.
Müller, hogy érzed magad Nagyváradon? Mint a Bécsben lennék itt a központban. Ugye? Most leszállunk a villamosról, mert hogy itt egy bizonyos érdekességet szeretnék nektek megmutatni. Itt távozik a villamosunk. És ha itt a tér közepére benézünk, itt bizony egy ilyen kis szürke villanymozdonyt látunk, amit mindjárt megnézünk közelebbről is. Egy kis szürke mozdonyt látunk itt, ki van állítva egy ilyen delta vágány közepére, és annak állít emléket, hogy valaha itt a nagyváradi villamos hálózaton kiterjedt iparvágány hálózat volt. Ugye Nagyvárad nagyon komoly ipari város, és a korábbi időkben is nagyon komoly üzemek voltak itt, és hát ezeknek a kiszolgálásában bizony a villamos társaság, a villamos vasút is részt vett, ez kiterjedt iparvágány hálózattal, és ilyen kis mozdonyok dolgoztak itt a nagyváradi iparvágányokon. Természetesen voltak csefere iparvágányok is, de ugyanúgy, ahogy akár Budapesten vagy más városokban a villamosról is történt kiszolgálás. Ezt a kiállított szürke kis mozdonyt az itt lévő tábla tanúsága szerint 1905-ben Németországban gyártották, és Siemens hajtáslánca, Siemens elektromos berendezései voltak. Ennek emléket is állít egy ilyen kis könyv alakú tábla, emléktábla több nyelven, és megemlékezik arról, hogy 105 éves volt, amikor ezt a táblát állították 2011-ben, és ugye a másik Siemens villamosról, az Ulfról is megemlékezik, amit itt a videóban láthatunk, amik itt Nagyváradon közlekednek. Ugye régen is és ma is Siemens gyártmányok megfordultak Nagyvárad utcáin. Itt közben az előbb, ahol a tehermozdonyt láttuk, itt átsétáltunk ugye a templom mögé, és itt a vár mellett haladunk, és ha megfordulunk, akkor itt van egy bazár, egy piac, és valaha itt villamos kocsiszín volt. Echte Dacia, ma már Romániában is kevés ilyen régi Daciát lehet látni, de még egyet-egyet lehet néha. Ez volt valaha a kocsiszín, és pár éve leégett, és felújították, és teljesen más funkciót fog kapni. Ma már ugye nem a nagyváradi közlekedés szolgálja. Itt a piacépület mellett volt a kijárat, látszik is, hogy régen megy egy kicsit itt a kerítés az útra. Itt jöttek ki, hát ebbe az irányba inkább a tehermozdonyok, itt ilyen ipari rész volt, és erre voltak az iparvágányok, és most arra, amerre Müller megy, megpróbáljuk felfedezni, hogy hát ha találunk némi nyomát ennek a régi hálózatnak. Meglátjuk. És egyébként ez a régi felújított kocsiszín épület, ebben majd a piac lesz, hát már ugye fel van újítva, de még nincs átadva, és ezt a bazáros részt, ezt a bodegás részt ezt le fogják bontani, és még építenek további épületeket hozzá, és akkor ez lesz a nagyváradi piac. Elindultunk arra felé, amerre az iparvágányok mentek, és találtunk ilyen vasoszlopokat, amin jó eséllyel a villamosnak a felső vezetékeit tarthatták. És itt több ilyen oszlop is található.
Ott például a sarkon is van egy. És itt kicsit tovább jöttünk, akkor itt ilyen régi, lepukkant ipari épületeket látunk. Hát valaha ezekben különböző gyárak üzemeltek, malomtól kezdve szeszgyáron át, mindenféle lerakatok meg minden. És ugye ezeket szolgálta ki ez az iparvágány hálózat. Tulajdonképpen mondhatni, ami itt haladt, az egy vontatóvágány volt. De ugye ezeket a régi épületeket most bontják, hiszen azért Nagyváradnak egy viszonylag központi részén vagyunk, egy értékes része. És itt látható, hogy itt már új blokkokat, új házakat, új épületeket építenek a helyükön. Úgyhogy valaha itt a kis teher mozdonyok húzták a vagonokat, mi meg most itt csak sétálgatunk Müllerrel. És ott a romos épület mögött azt mondja Müller, hogy az a bástyás épület az volt a malom, elvileg annak is volt iparvágánya. Itt az iparvágányok megszűnése óta nagyon megváltozott a környék, ez az épület nem is volt itt, s régen emögött ment az út, és visszafelé valószínűleg ezen az úton ágazhatott ki a malom iparvágánya, és ezt abból gondoljuk, hogy egyrészt az előbb láttuk a malmot, ami itt van, emögött a ház mögött, és nézzétek meg, hogy itt ilyen régen megy a háznak a fala, és ott van egy kapu, valószínűleg ez lehetett az iparvágánynak a kapuja. És eljöttünk Velencébe. Nem a Velencei tó melletti Velence, és nem is az olasz Velence, hanem Nagyváradnak is van egy Velence nevű városrésze. Van itt egy szép templom, és nem a templom miatt jöttünk ide igazából, csak megnézzük, mert szép, hanem ugye azon az utcán jöttünk, és valaha ott jöttek az iparvágányok, vagyis hát maga az iparvágány, itt pedig jobbra, ez az út, ez egyébként a Kolozsvári út, ezen közlekedett valaha a 2-es villamos, hát nem ott közlekedett, ahol most közlekedik, és gyakorlatilag Ősi nevű városrészt Velence városrésszel kötötte össze, és itt még azt mondja Müller, hogy pár éve megvolt egy darab vágány, de hát azóta rendezték a terepet, mert itt ért össze az iparvágány hálózat a 2-es, az akkori korabeli 2-es vonallal, ennél a kis térnél. Hát sajnos ugye már kb. 30 éve, a 90-es évek elején, talán 94-ben szűnt meg a teherszállítás itt, és hát azóta ugye gyakorlatilag eltűntek a nyomok, nagyon keveset találni ebből. Ott a túloldalon látható egy iparvágány kapu, a Moskovics féle vegyi és élelmiszeripari RT volt eredetileg, röviden szeszgyárnak mondták itt, és itt látható még bizony sín is, vágány, ami kijött az iparvágányról. Igaz, hogy már ráaszfaltoztak, de teljesen jól kivehető, hogy fel van töredezve az aszfalt, és tulajdonképpen itt ezen a nyomvonalon haladt a vágány, illetve ha jól látom, akkor lehet, hogy 2 is. Itt egy picit ki is látszik az aszfalt alól, ha nem jön az autó, akkor közelebb megyünk, ha elmegy az autó. És ott a sínszál. Villamos videózás közben jól esik egy kis kaja. Favilla, fakés, finom cabanos menü. Egy kis zsömlével, krumplival, mustárral. Cabanossi, ilyen kis kolbászkákat fogunk enni. Villa és kés fából. Úgy ropog szét a kezedbe, hogy legalább nem láttál, rosszabb, mint a plastik, sokkal. Na és katasztrófa. Megesszük ezt a cabanos menüt. Egyébként ilyenkor most hétvégi nyitvatartás van, hosszan nyitva van ilyenkor is, de nem lehet mindent kapni, tehát például ilyen sertésszeletet nem kaptunk, csak nincs, meg kolbászok voltak, de ez is jó, ezt is szeretjük. És nem drága. Tovább jöttünk és isszuk itt a csáját a vasút mellett, ugyanis itt kiértünk a vasút mellé. Ez a Nagyváradot Kolozsvárral összekötő fővonal, ahol leállt most már a vonatközlekedés. Még egy darabig Élesdig jártak a vonatok, de itt ugye teljes átépítés van, villamosítani fogják a vonalat.
és teljesen átépítik. Ilyen szuper vasút lesz, japán vasút, ahogy a egykori pályamesterünk mondta, és itt mögöttem található a Oradea Est, vagyis a Nagyvárad kelet vasútállomás, alias Nagyvárad Velence pályaudvar. Itt egyébként egy nagy rendező pályaudvar is található, és a mi villamosos videónk szempontjából ez azért érdekes, mert hogy itt érkezik az út a vasút mellé, és ugye ezen érkezett a villamos vágánya is. Egyrészt a 2-es villamos itt jött ki a velencei állomásig, vagyis a Oradea Est állomásig, ami ott lesz mögöttünk, ha még van, ha még nem bontották le, majd mindjárt megnézzük közelebbről, és az áruszállító villamos vasútnak, tehát a tehervillamosoknak az átadása is többek között itt történhetett meg, itt a vasútállomásnál, össze voltak a vágányok kötve, de itt mögöttem látszik, hogy itt már egyes vágányokat ugye felszedtek, és folyik az építkezés. A nagyváradi villamosokra egyébként van egy nagyon jó oldal, ami fellelhető, és abban nagyon részletesen taglalva van a villamosoknak a története, és van is rajta erről a pontról kép. Gyakorlatilag itt az úton ért ki a villamos vonal, viszont ez a felszedett vágány, ez ha minden igaz, akkor a vasút és a városi villamos hálózat közötti összekötő vágány volt, mintha láttunk volna olyan képet, hogy ezen ment a kis városi villamos mozdony. Zajlik az átépítés, és itt van egy ilyen kisebb gurító, de egy komolyabb gurító a pályaudvar másik végén volt. És itt látható, hogy már felszedtek vágányokat. De egy vágány meg van tartva, gondolom az építési forgalomnak. Az állomás mellett, tulajdonképpen itt, ahol bemegy ez az utca, itt volt egy hurokvágány, itt fordult a villamos, és most egy ilyen vendéglő van, az itt akkor még nem létezett. Ha kicsit följebb jövünk, akkor itt van a pályaudvar, és tulajdonképpen az állomás épületnek a hult helye. Nem olyan régen bontották le, még látszik is a gödör. Itt volt az állomásépület, és hát majd gondolom, hogy lesz újul meg a vonal és a vágányok. A villamosnak meg gyakorlatilag már nyoma sincs, a nyomvonal még kivehető, közben itt is vannak ilyen roncs tehervagonok. Ezeket folyamatosan vágják szét, mert ezt a régi rendezőt is, egy óriási rendezőpályaudvar is volt itt. Ezt meg fogják szüntetni. És most itt fordul a busz. Ott mögötte meg, ahol az a vendéglő van, meg az a tér, azt kerülte meg a villamos. Akkor még nem volt ugye a vendéglő, mint az előbb mondtuk. És így képzeljük el, amikor a Timis villamosok itt fordulnak. Hát nem tegnap volt. Ezt csak egy pillanatra megmutatom, ahol itt sétálgatunk, most a villamos depóhoz megyünk. Egy ilyen jópofa sövény labirintus található, de nem fogunk bemenni, mert tiszta sár. De amúgy jól néz ki, jó időben itt biztos jót lehet szórakozni, játszani. És egy ilyen nagy üres terület, most itt parkosítva van, régen ez is ipari zóna volt. Azt néztem Müller a régi Nagyvárad történetéről szóló portálokon, hogy itt volt valahol a Dréher sörgyár valaha. Nagyváradon is volt a Dréhernek gyára. Itt elértünk a villamos kocsiszínhez. Itt egyébként egy új vonal található ezen a részen. Régen csak a kocsiszínhez jött be a vágány. Most viszont itt látszik, hogy balra mutatja az a jelző, tulajdonképpen váltójelző, hogy balra áll a váltó. És ha közelebb megyünk, akkor látszik. Érdekes módon itt is úgy van megcsinálva, ilyen fonódósan, hogy itt ágazik ki a váltó. És egy picit megy párhuzamosan, és utána ágazik el a vágány, ott szemben található a kocsiszín, bal oldalt pedig kikerüli az új villamos vonal, ami pár éve épült. Többek között az 5-ös jár erre, meg a körjáratok. És akkor benézünk egy kicsit a depóba.
Van ott régi Tátra villamos is még, mármint a T3-as. És itt pedig a KT4-esekből egy csomó áll bent. Ugye most hétvégi menetrend van, kevesebb villamos van a vonalon. És KT4-esek és egy Ulf és egy Astra is áll bent. Egyébként a kocsiszín mellett az új vonalon ilyen füvesített pálya is található. A villamos depóval szembe itt a buszdepó is, itt tankolnak a buszok, és ott a depó. Itt a depó végében is ki van állítva egy ilyen tehermozdony. Ez egy másik típus, mint amit a városban láttunk. Sajnos nem tudom jól felvenni, mert ezek a karbantartó autók pont elé álltak, de azért látszik a kis villamos mozdony. Azt mondja Müller, hogy volt egy harmadik ilyen villamos mozdony is, de azt nem találtuk meg. Kettőt találtunk, egyet, ami a városban van kiállítva, egy meg itt a kocsiszín mögött. Azt az 5-ös villamost várjuk, és itt van, hogy minek a rövidítése az OTL, Oradea Transport Local. Google műholdképen megtaláltuk a harmadik ilyen mozdonyt is, benn van ott hátul a villamosok mögött, úgyhogy azt nem fogjuk innen látni. Egyébként minden igaz ugyanolyan, mint ez. Az egyik egy időben sárga volt, azt nem tudom, hogy melyik ez vagy a másik, ugye nem látni a pályaszámot rajta. Minden esetre mi most ezt a villamosos kalandozást itt mára, meg tegnap előttre befejezzük. Ja, na és csakoljátok a Rikári portált, lesznek dolgok, csakoljátok a Rikári portált, lesznek fényképek, meg belinkelem ide is, meg a Rikári portálon is megtalálható, ugye a nagyváradi villamos vasutak története részletesen feldolgozva. És nagyon köszönöm, hogy megnéztétek, köszönöm a támogatóknak a támogatást, aki küldött PayPal-on, vagy más módon támogatta a csatornát. Iratkozzatok fel! Müller és Rikári voltunk Nagyváradról, sziasztok! Wiedersehen! Tschüss!